Sziasztok, egy újabb videóban a közlekedési múzeum bejárását folytatjuk, mégpedig az Árpád motorvonattal, ami ugyebár a két világháború között fejlesztették ki, 7 darab készült belőle, ismert személyek, pontosabban történelemből ismert személyek, ilyen például az Előd, Huba, Árpád, Szent László, Mátyás király nevét kapták. Az engedélyezett sebessége 110 km/h volt. Egyébként ezek a motorvonatok Budapest és Bécs között jártak többnyire. 2 óra 57 perc alatt tették meg ezt az utat, de egyébként Szegedre is lejártak, találkozhattak az utazóközönség ezzel a típusú motorvonattal utazás közben. Itt egyébként néztem, hogy az a pultszerű, hogy az mi lehet, gondolom valami büfé szolgáltatás, vagy recepcióra gondolok, hiszen annak idején ezek a párnás ülőhelyeket, maga a vonatozás, főleg külföldre, hát nem a köznép vette igénybe, és igen, volt dohányzó szakasz, meg nem dohányzó, és itt a dohányzó, pontosabban a hamutálnak a hangjával játszottam egy kicsit, hiszen amikor én gyerek voltam, fiatal, felnőtt, akkor még lehetett a vonatom dohányozni, és sokszor apukám a dohányzóba ült velünk, hiszen ott kevesebben utaztak. A motorvonatra visszatérve nézegettem az üvegnek a vastagságát, akkor néztem a polcot, hogy milyen kialakítása volt, számozás is volt, ugyebár a vonatom helyjeggyel adták ki a menetjegyet, és itt van a igazi retro WC, igazából nem sok különbség van a mostani gyorsvonati kocsik és személyszállító kocsik között, amik ugyebár még nem zárt rendszerben működnek. Itt már beérünk a nem dohányzó részben, mint láthatjátok, és le is ültem egy pillanatra, azt hiszem az előző részen, és tényleg nagyon kényelmes volt az ülés, bár én hiányoltam a fejtámlát, és itt kívül a peronon is le lehetett ülni. Itt már a GANZ MÁV-nak a logója látható, és belesünk egy kicsit a vezetőállásba. Sajnos nincsenek nyitva itt a közlekedési múzeumban ezek a járművek, nyilván óvni kell őket, nem mindenki nézelődni jön, vannak fanatikus gyűjtők is, akik akár egy kapcsolót is magáévá tud tenni egy perc alatt, és itt már az ajtót nézegettem, hogy ki be hogyan nyílhat. És akkor itt van maga a dízelmozdonynak a motorja is. Ez hajtotta azt a 110 km/h. Ki nem utazott volna ilyen trabiba, ugye? Hát gyerekek, miket nem kitaláltak, hogy azt a mindenit. Hát na. Szappantartó, ugye? Vajon hány kilométer lehet benne? Azt mondja, 3 millió darabot adtak el. Azt a mindenit. Szeretem egyébként a kis kocsikat. És
És akkor itt van egy Opel. Hát, én megmondom őszintén, Moszkvicsra gondoltam, de szerintem nem, ez Opel, de hasonló kinézete van, mint a Moszkvicsnek. De rá is van írva, hogy Opel. Hát ez is egy érdekes darab. Ez már ugye nagyobb autó. Bőrülések. Hát ezek már kényelmesebbek voltak, ugye ott van a régi rendszámtáblája is, nem semmi. És akkor itt van egy töltőállomás. Ez Áfor töltőállomás, ugye ezek voltak régebben. És itt egy félbevágott, nagyon régi autó is, így nézhetett ki. Ez meg nekem ugye a Hőbire hasonlít, de ugye ez egy régebbi autó. A teherautók sem maradhatnak ki, ugye. Ez azt hiszem, hogy ez a Csepel teherautó. Ebből nagyon sok volt forgalomban. Én még emlékszem, képzeljétek el, hogy a Tiszai ártérben volt egy ilyen kitakarítás. Fakitakarítás, és ott közelbe, Tószeg környékén volt egy ilyen csepeles fuvarozó, és őt kértem meg, hogy amit én kivágtam lánchűrésszel fát, mármint így összevágtam pontosabban, meg kivágni nem én vágtam, hanem az erdészet. Én csak így szállításra alkalmassá tettem, és bizony egy ilyennel hoztuk fel onnan a háttérből, és bizony leesett az eső, emlékszem, és hát nagyon felpakoltuk, hogy ugye ide tettünk még így rudakat fából, és púposan, tényleg púposan lehet mondani, volt vagy 7-8 rúd, és hosszába ugye elhelyeztük a maga a fát, és akkor úgy vitte haza, és feljött a töltésen, és kijött a sárból. Hát ennek olyan ereje volt, mesélte, hogy annak idején ő nagyon sokat vezetett, katonaságnál is ilyet, és csak jutott erről a teherautóról mondanom. Ott egy kis autó, az előbb már ott bejött a képbe, de megmutatom őt is. Ez a 750-es, hát nem tudom, hogy milyen autó, mindjárt van ott egy tábla. Meglessük. Zastava, 750-es Zastava. Ennek is egy leírását. Aztán. És itt van hátulról is ugye a rakodótér. Körbejárjuk. Csepel D450-es teherautó. Így mondjuk, hogy milyen számozású, ezekhez nem nagyon értek. Mindjárt megpróbálunk be is lesni a vezetőfülkébe, be sajnos nem lehet szállni, de tényleg élmény. És akkor itt van egy Fiat, egyébként a kis autó, amit az előbb mutattam, a Fiatra gondoltam, de ez Zastava volt, és íme aztán. Ez is egy jó kis pofa autó. Nekem meg ez a Fiat helyett inkább ilyen Citroen formája van, de hát, na. És akkor itt van egy másik autó,
egy jávával, vagy panónia? Panónia, bocsánat. Ez pedig egy Skoda. Aha, nem sem. És itt van a kis Kowalski fiat, ilyenben utaztam. Ebbe is belesünk. Ez jó hangos volt. Meg ezzel is úgy érezhette az ember, hogy megy, mint a golyó, mint akár a Zio trollival. Hát, itt van a kis Polski. És hát többségéből sajnos ez lett, mint látjátok, össze van nyomva. Azt a mindenit. És akkor menjünk tovább. Itt egy Dacia. Egy ismerősömnek volt. Még akkor gyerek voltam, és utaztam is benne. Hát, volt problémája vele. De hogy olvastam cikket is róla, ahogy olvastam cikket is, bocsánat, csak így a látványot is átélem. Sok probléma volt ezekkel a Dacia-kkal. Nem tudom, hogy be lehet-e. Oda nézzetek. Az ülései mondjuk kényelmes volt. Mondjuk ez a fej tartó, az mondjuk hiányolom. Nem emlékszem, hogy egyébként volt-e benne, de biztos, hogy volt egy ilyen plusz kiadás belőle, amiben volt fejtámla is. És akkor itt van egy Lada Samara. Mondjuk ilyenben nem utaztam. Ez a három ajtós kivitel. Ez már egy ilyen modernebb kocsi volt annó, amikor én gyerek voltam. Tipikus hátulja, vonóhorog. Sok Samarán volt egyébként vonóhorog oldalról. Nem utaztam benne, így nem tudom, hogy milyen lehetnek az ülések, de már ugye ott van egy kicsit modernebb a maga belse, és van fejtámla is. És akkor itt van a beltere annak az Icarusnak. Nyilván itt szerettem utazni, mint gyerek. És akkor itt van a maga a vezetőállás is. Itt van egy ilyen négyes. És akkor itt a babakocsira kialakított hely, meg a mozgássérültek. Hát mondjuk nagyon rossz lehetett ide felszállni. Én egyébként így szerettem utazni, így fiatal felnőttként ezen az ülésen. Hát, tényleg jó ide bejönni. Valószínű, hogy még utaztam is ezzel a busszal, ki tudja. Ugye Szegeden nagyon sok közlekedett ilyen. És akkor itt van egy BDT vezérlős kocsi, ami ugye vár villanymozdonyos vontatásban, inga vonatként közlekedett elővárosokban, olyan, mint például a Szabi oldalban. Itt egy bicikli kiállítás. Ott meg egy elektromos autó, gondolom a elektromos kollerre szűrtem le.
hogy az lehet, vagy akkumulátoros pontosabban. Puli villamos hajtású kisautó. Hát, lett volna szer. És Hódmezővásárhely. Ilyen gyártották. Szerintem lett volna keresete ennek. Na. És akkor felmegyünk megnézni. WC ugye zárva. Ugye napi szinten még a Lajos Misai oldalba hasonló ülésekkel, bár nem ilyen vezérlőkkel, de lehet találkozni. De érdekes, az valami szellőző lehetett. Arra nem is emlékszem, hogy van ilyen a kényelmes ülések. A polc, ugye, vízfék. Ugye, mutatom, kamera vesz kamerát. Ott a WC, hőfokszabályzó. Szemetes, ugye. De hát ugye, ezek még minden napokba közlekednek, pontosabban nem ez, de hasonló. Ez egy tipikus hang. Ez. Itt még voltak ilyen rollók is szerintem. Na hát le is ülök egyébként, hogyha már itt vagyok. Hát kényelmes. Kényelmes kis ülések, és akkor az ajtók ugye gyors feláramlás, utas feláramlás, leszállás. És akkor itt van egy ilyen kisebb szakasz. Itt is van ugye külön fűtés, villanykapcsoló. És itt van ugye a kerékpár szállítás lehetőség. Itt van ez a nagy ajtó, elhúzható, a másik oldalom is ugye, oda meg ugye a kerékpárt lehetett fel. És akkor a szolgálati fülke nyilván nincs nyitva, meg hát a vezető állás sem. És egy mai villanyautó is itt található. Egy Volkswagen csoport gyártottam. Hát, ez már maga. Látjátok, a beltér is mennyivel kultúráltabb. Meg hangtalanok egyébként. Nem is lehet látni, vagy látni, hallani, hogyha elütne egy autó. Én egyébként haragszok ezekre. Megmondom őszintén, de hát valószínű ez a jövő végsebessége. Látjátok, 130 km/h. Egy feltöltéssel 133 kilométert tud menni. Hát érdekes. Ez egy MÁV V55-ös villamos mozdony. Gondolom a Kandó után ezeket szerezték be. Érdekes. Itt is egy makett. Ez pedig a ugye a hévnek, a régi hév szerelvénynek a kocsia lehet. Csak önállóan futott. Hát, de hév lesz ez. Ott is van rajta. Még ilyet nem láttam. Kár, hogy nem maradt fent. Az eleje hasonlít, mint a BB-mat. Az eleje nagyon is hasonló. Lehet, hogy abból lett kialakítva. De érdekes. Ugye itt vannak az olajos hordók. És itt is, itt a napenergia, hogy hirdetik,
az pedig a atomenergia, gondolom. Melyik a jobb, azt nem tudom. És akkor utoljára hagytam azt a sárga Ikaruszt, buszt. Mindig voltak fent egyébként. Nem tudom, hogy melyik típus, de előről mindjárt meglessük. Úgy látom, hogy ez a Borsod volánnál szolgált. Én gyerekként nagyon sokat utaztam ilyennel. Ugye, ahol laktunk, ott ezek jártak igazából. Szerintem mindenhol ezek jártak, vagy pedig a csuklós változat. Ugye az Ikarusz 266-os. Ráncajtós, vagy nem ez a ráncajtós? Nem ez a ráncajtós. De hát lessünk be. Megnézzük. Azt a mindenit. És akkor itt van maga az utastere. Gyerekként úgy többen, hogyha utaztunk, itt tűzoltó versenyre, Rabukán önkéntes tűzoltó volt, itt hátul szerettünk nagyon utazni. Itt szerintem még a sofőr is elaludhatott így kiállási időben, tök kényelmes. Már nem is emlékeztem, hogy itt ilyen hosszú üléssor van, így hátul. Azt a mindené. Hát igen. Ugye voltak rajta függönyök, hátul is besötétített, szerintem a sofőr is jót aludt. És akkor itt vannak ezek a tipikus ablakok. Itt van a menekülő nyílás, nyilván a szellőzés is. Hát, a hangja még mindig itt bennem van. Hát itt, igen, itt vannak a kerekek. Itt nem jó volt utazni. Itt nagyon rászkódott ez az egész. Egy kis filmet is vetítenek. De érdekes. Azt a mindenit. És akkor nem tudom, hogy mennyire lehet ott belesni. És ott van a vezetőállás, ugye az első ajtó, de nem lehet sajnos menni. Ez a tévé most itt eltakarja a dolgokat. Hát na, ez van hangszóró, de hát itt igazából nem igazán lehetett hallani, mert ugye zajosok voltak ezek a buszok, és akkor itt van a vészjelző. De érdekes. És a leszállásjelzőt is megkeressük akkor. Azt a mindenit. Hát nem. Ez volt. Kis fények, ugye ezek nem vakítottak hajnali vagy esti órákban. Ugye ezek a halvány fények még jó is esett. Szerintem még aludtak is az emberek. Maga a zajtól is, ugye a motorhangtól is volt egy ilyen monotop hangja ennek a Ikarusznak, úgyhogy valószínű sokan aludhattak. Mondjuk a fejtámla az sajnos nem volt, de hát ez van. Egyébként most a napokban lesz, én úgy tudom, egy Ikarusz kiállítás itt a közlekedés múzeumban. Most ugye augusztus 20-a van. Megnézzük a repülőt is. Jó nagy szárnyai vannak. De gondolom ez is nagyon hangos volt. Azt mindenit. Hát nem tudom elképzelni ezt a repülőt. Gondolom az ülések
Így van. Sziasztok. Hello. Hello. Mindjárt tudjuk a helyet is, hogy csak el. Erről is. Van egy kis leírás erről a repülőről, mint látni fogjátok. Száz 90 km per órával tudott repülni. Azt a mindenit. Üzemanyagot azt viszont tette. De érdekes. Hát még soha nem utaztam repülővel. Egyszer azért szeretném kipróbálni. Hát itt nincs levegőben. Ugye ezek már csak matricák. De érdekes. Hangos lehet, ezt gondolom. És akkor itt van egy Sergej makettünk is. Volt a Békés Csabai videóm, hasonló színű összeállításban utazhattam a Sergejjel. Itt a vasúti munkálatokat mutatják be. És akkor itt van egy kallantyús, az M31-es dízelmozdony. Ez ilyen picike volt, kisebb volt, mint a M44-es, mint a Bobó. Partánykocsi mellé. Akkor itt van a Bobónak a leírása is. És akkor itt is van egy fárvány. Felnézünk, és innen is megmutatom nektek a maga múzeumot. Ötletes egyébként ez az állvány megoldás is, hiszen itt, ahogy mondtam, az a másik állvány tetején is madártávlatból is tudjuk látni a múzeumot, és be is látható körbe-körbe. Összegzésképpen szerintem nagyon jó, és ez bővíteni is lehetne, hiszen van rá hely. Ezt lehetne, gondolom, bővíteni, színesíteni. Én el tudnám képzelni, hogy ott fent is körbe lehessen járni. Az is egy látványos lenne így felülről nézni, nem csak ezek az állványok. Hát, nagyon sok minden nincs itt egyébként. És ahogy mondom, a bővítés ráférne, mind épületileg szerintem lenne hely. Nem tudom egyébként ez mi lehetett annó. Ez az épület, de hatalmas. De ez van. Debrecenbe biztos, hogy nem mindig. Itt kéne fejleszteni. Hiszen a külföldi turisták nem Debrecenbe mennek, hanem Budapestre. És Budapesten nézhetnék meg, hogy mik is voltak itt annó Magyarországon. Én még egy ilyen történelmi dolgokat is vinnék bele igazából ebbe a kiállításba, de ez az én véleményem. De nagyon jó. Van itt egyébként mozgássérülteknek is kialakított
WC rámpával, konténer WC-k, és mekkora terület, hihetetlen, oda nézzetek, arra hátul készülnek majd az Icarus találkozóra, vagy múzeumra, és itt is egy régi fénykép, 2009-es, a Steinerre, aha. Járműjavító. Lehet, hogy ez volt a járműjavító akkor. Azt a mindenit. Igen, ez egy hatalmas járműjavító volt, ugye, az északi. Nekem igazából kipattant egy gyöklet, de egy laikusként nyilván nincs szava az embernek. Ott van például a vasút történeti part, meg itt van ez. Miért nem lehet összeolvadni. Ott szinte fedetlenül vannak a vonatok, mozdonyok, kocsik, eszi őket a rozsda, az idő. Itt meg ugye csarnokok találhatók, amik biztos kialakítással nagyon jó élvezhetővé válhatna. Ekkora területem a közlekedési múzeum. Egybeolvadva a vasút történeti parkkal, hiszen erre a MÁV volán példa is felhozható, reméljük, hogy jól fog működni. Nos, ennyi lett volna a videó, köszönöm, hogyha megnéztétek, szép napot, szép estét nektek, sziasztok!